Ha regisztrálni szeretnénk, nincs más dolgunk, mint belépni a weboldalra, és jobb oldalra kattintva az ajánlatkérési oldalt előhozni és kitölteni. Hogyan is történik ez? Értelemszerűen kitöltjük a nevet, születési dátumot, évet, e-mail címet, telefonszámot és minden olyan adatot, ami fontos. Illetve ha tudjuk, milyen fogászati beavatkozásra van szükségünk, itt megjelöljük. Például, ha implantátumra van szükségünk, illetve azon belül milyenre. Ide darabszámokat is be tudjuk írni, amennyiben tisztában vagyunk vele. Majd a küldés gombra kattintunk. A regisztráció után kapni fogunk egy e-mailt, ami írja nekünk a legfontosabb adatainkat. Továbbá tartalmazza azt a linket, amivel át tudunk menni az admin felületünkre, és ott tudjuk majd kitölteni részletesebben az űrlapunkat, ami további fontos információkat tartalmaz. Ne feledjük, ez az e-mail tartalmazza jelszavunkat is a belépéshez. A belépés után láthatjuk az adatainkat, amiket már korábban megadtunk. Itt választhatunk nyelvet. Bal oldalt fent egy igen fontos gombot találunk, az aktuális gombot. Itt a korábban megadott adatok alapján már egy nagyságrendi árat láthatunk, amit tudunk majd pontosítani, hogyha szeretnénk. Ez a Next gomb megnyomásával tudjuk a megfelelő felületre tovább léptetni a rendszert. Az oldalon különböző orvosi kérdésekre kell válaszolni, ezek egyértelműek, ki kell jelölni, hogy igen vagy nem állunk bizonyos kezelés alatt. Ezek az információk fontosak a további kezelésekhez. Ide pedig részletesen megírhatjuk a kortörténetet. Ezt kitöltjük, és újra a tovább gombra kattintunk. A következő oldalon tudjuk feltölteni a panoráma röntgenünket. A fájl kiválasztási gomb, majd kiválasztjuk a számítógépünkön a röntgenképet, és feltöltjük. Utána nincs más dolgunk, mint megint várni egy kicsit. Az elküldött anyagokat kiértékelik az orvos kollégák, és erről is kapunk egy értesítést e-mailben. Ha belépünk újra az admin felületünkre, látni fogjuk, hogy az aktuális gomb újra aktív és piros színű. Ha erre rákattintunk, már látni fogjuk a pontos árajánlatot, ami a megadott információk és röntgen alapján kalkuláltak ki a szakembereink. Továbbá itt láthatjuk a garanciális feltételeket, fizetési feltételeket és a 20% előleg befizetésének leírását. A feltételek elfogadása után tovább lépünk a következő oldalra. Itt meg tudjuk adni, hogy mi az időszak, ami számunkra ideális lenne a kezelés elvégzésére. Ezt is elküldjük, és az információk alapján fogják ütemezni számunkra a beavatkozást. Majd újra feldolgozzák az adatokat a szakemberek, és értesítést küldünk. Hamarosan megkapjuk a harmadik e-mailünket is, amiben látjuk, megint jött egy fontos üzenetünk. Belépés után láthatjuk megint aktív az aktuális gomb. Ha rákattintunk, már a megadott időintervallumunk alapján egy pontos ütemezést láthatunk, illetve hotelajánlatokat is megnézhetjük. Itt megjelenik a bankszámlaszám, ahova el kell utalni az előleget, itt az összeggel és a számlaszámmal láthatjuk a részleteket. Továbbá, ha bármi kérdésünk merül fel, itt nyugodtan írhatunk írásos kérdésben üzenetet. Az előleg befizetése után újabb e-mailt kapunk. Ahogy belépünk a profilunkba, látni fogjuk, hogy újabb tartalmakkal bővült a rendszer. Itt már reptéri transfert, szállást, különböző programokat és extra szolgáltatásokat is tudunk igénybe venni. Az extra szolgáltatások olyan szépészeti beavatkozások, amikről a weboldalunkon is informálódhat. Ezen rendszeren keresztül láthatja az ajánlatokat, az időpontokat, számlákat és a garanciális feltételeket. Folyamatosan nyomon tudja követni, így mindig napra kész az információkból.